Hare Krishna! Kicsit beszélnék akkor a Krishna völgyi oktatásról, illetve az általános iskoláról. Az oktatás Krishna völgyben már a kezdetekkor, tehát 25 évvel ezelőtt elkezdődött. Akkor még nem volt kifejezetten iskola épületünk, nem volt egy nagy létszám, mert 2-3-4 főt jelentett kezdetekben csak, és körülbelül ugyanennyi tanár is volt. És az iskola akkreditációja az 2009-ben történt meg, ami azt jelenti, hogy 2009 óta hivatalos, államilag elismert egyházi fenntartásban működő általános iskola vagyunk, és 2014-ben pedig az óvodát is akkreditáltuk hozzá, úgyhogy azóta a Sri Prahlada általános iskola és óvoda a nevünk. Mindannyian Krishna hívő családok gyermekei, akik vagy itt laknak benne a farmon, vagy pedig Somogy Vámos faluban is élnek, ugye Krishna hívő családok, és az ő gyermekeik járnak ide. Most jelenleg 34 tanulónk van, ez nálunk már hatalmas tömeget jelent. Most idén szeptemberben 10 kis diák kezdte el tanulmányait első osztályba, ez a legnagyobb osztályunk, tehát 10 gyerek egyszerre még soha nem volt egy évfolyamon. Ugyanakkor a 34 diákunk mellett vannak magántanulóink is, akik az ország különböző területein laknak, főként Budapestről, illetve más nagy városokból. Az egész tanítást, oktatást átadja a védikus kultúra. A tanárok mindannyian Krishna hívők, és ők is itt élnek velünk. Úgyhogy rajtuk keresztül történik tulajdonképpen a gyerekeknek így az oktatása. Van ugye egy alapképzés, ami a közismereti és illetve a készségtantárgyakat foglalja magába. A második nagy képzés az az egyházi oktatás, vagy védikus képzés. Ezen belül a gyerekek tanulmányozzák a szentírásokat, alsó tagozatban tanulnak slókákat, négy soros verseket a szentírásból, ezek ugye szanszkrit nyelven írottak. Úgyhogy szanszkritul is tanulnak, mint második idegen nyelv 5. osztálytól kezdve. 6. évfolyamtól kezdve pedig a filozófiát is tanulják már a diákok. A harmadik nagy területe az oktatásunknak pedig az önfenntartásra való nevelés. Ennek keretében el szoktunk látogatni a nagykertbe, és akkor megfigyeljük, hogy nagyban hogyan zajlik itt egy önfenntartó közösségnek az élelmiszer termelése. Ellátogatunk a tehenészetbe, ahol akkor a tehénvédelmi központunkkal is megismerkednek, megtanulnak gondoskodni a tehenekről, tehenek fejlődni. Ez itt meg a kajára jön. Illetve a tejből ugye több száz vagy ezer féle édességet, ételfélét lehet készíteni, ezzel is erre is oktatjuk őket, tehát a főzés ugyanúgy része tulajdonképpen a tananyagnak, de foglalkozunk velük még kézműves órákon, különféle kézműves technikákat tanítunk nekik, mint például fafaragás, nemezelés, gyógynövények gyűjtése, azokból különféle gyógykrémek készítése, zöld háztartás órán azon próbáljuk rá vezetni őket, hogy környezetbarát termékeket, helyi alapanyagokból előállított termékeket használjanak. Emellett nagyon fontos ugye a kultúránknak az egyik szerves része a zene, illetve az ének, ami nekünk is tulajdonképpen minden nap megjelenik az iskola életében. Főként a személyiségfejlesztésre helyezzük a hangsúlyt, ami elsősorban ugye példamutatással történik, úgyhogy próbáljuk mi tanárok, illetve nem csak mi tanárok, hanem ugyanúgy a szülők, illetve az egész közösség tulajdonképpen a gyerekeknek a tanárjai, mert mindannyian neveljük őket. Érdekességként szeretném elmondani, hogy mindkét épületünket megújuló energiaforrásokból működtetjük, ami azt jelenti, hogy a fűtés fatüzelésű kazánokról történik, a melegvizet fatüzelésű bojlerbe állítjuk elő, illetve az új épületnél ott már napkollektort is helyeztünk el. Az elektromosságot pedig teljes egészében az új épületen található napelemek szolgáltatják. Ez azért is fontos, ugye Krishna völgy, mint egy önfenntartó biofarm, környezettudatosságra helyezi a hangsúlyt, így mivel az iskola is itt található, Krishna völgyi botanikus kert közepén, egy nagyon szép környezetben, akkor ezt a két épületet is úgy tudjuk működtetni, hogy az környezettudatos legyen.
Itt vagyunk a Gurukula oltárjánál, ugye ez az új épületnek az oltára, ez a másik épületben is megtalálható. Rádés Jámdom bormű van itt. Gyerekek minden reggel, amikor jönnek, akkor az oltáros feljön az oltára, szépen feldíszíti, akár még otthonról is hoznak magukkal friss virágot, vagy az iskola gyakorló kertjében szednek, és azzal díszítik az oltárt, illetve még kis ruháink is találhatók Rádés Jámnak, ahogy át lehet őket öltöztetni. Füstölőt ajánlanak, és amikor kinyílik az oltár, akkor a gyerekek közösen imádkoznak, énekelnek, zenélnek, táncolnak, és úgy kezdődik nálunk a tanítás. Azért szeretek itt tanulni, mert a tanárok nem terhelnek túl. Azért szeretek itt tanulni, mert külön vagyunk a fiúktól. Mert nem tanulunk fölösleges dolgokat. Mert jók az órák. Mert van ma habaratóra. Iskolánk épülete a nyári szünetben látogatható, illetve a búcsú három napján különféle programokkal várjuk a vendégeinket. Sok szeretettel várjuk Önöket is, illetve előre bejelentkezett pedagógus csoportoknak szakmai képzést, szakmai napokat is szoktunk tartani. Sok szeretettel várjuk Önöket is!